Sok szeretettel köszöntök mindenkit, ez a Team Finder Pro Podcast harmadik adása, rendhagyó az időpont, ezúttal csütörtök este van a premier, és mint gondolom mindenki észrevette, már a helyszín is rendhagyó. Ez egy kicsit vendégünknek is szól, hiszen Herceg András, a DVSC Labdarúgó Akadémia szakmai igazgatója, a DVSC történetének legsikeresebb edzője a vendégünk. Köszöntelek, Bandi, itt a Team Finder Pro Podcastben. Köszönöm szépen a meghívást, üdvözlök én is minden kedves nézőt. Hát ez egy csodálatos helyszín, és oltatlanul felvetődik a kérdés, hogy nincs-e hiányérzeted amiatt, hogy akkor, amikor a legnagyobb sikereket ért el a DVSC, ugye veled 2009-ben és 10-ben bajnok lett, akkor még nem volt ez a stadion, az elődje állt itt romokban. Valóban, akkor még nem volt az Oláh Gábor utcai stadionban játszottuk a mérkőzéseket, de az is igazi oroszlán barlangnak számított. Mondjuk persze más lett volna, különösen a nemzetközi mérkőzések tekintetében, hogyha van ez a szép létesítmény, a csodálatos stadion, és azért azt gondolom, hogy a 2019-es harmadik helyen már azért itt játszott a csapat, és át tudtuk érni azt az atmoszférát, azt a hangulatot, ami ezt a stadiont jellemzi, de ugyanakkor visszatérve a nemzetközi kupára, ott azért jó lett volna, hogyha itthon tudunk játszani csoportkörökbe valamely mérkőzéseket, mert azért nagy élmény volt, hogy Budapesten a Puskásba teltház előtt játszottunk, rendszeresen is 18-20 ezer ember debreceni szurkoló kelt útra a csapatnak, hogy szurkoljon, de azért itthon is nagyon-nagyon nagy élmény lett volna. Hát ugorjunk egyet az időbe kicsit vissza, amikor 1974-ben felkerültél a DVSC felnőtt csapatába, akkor akkoriban játszhattál ebben a stadionban, illetve az elődjében. Azért az is egy félelmetes aréna volt a maga módján. Sőt, akkor még én 70-től a Debreceni Sportiskolába kezdtem el a labdarúgó pályafutásomat, és a sportiskolának a Nagyerdei stadion volt a bázisa, és 74-ben ugye átkerültem a DVSC-hez, akkor a Vágói utca volt, de később valóban itt a Nagyerdei stadionban is szerepelt a DVSC felnőtt csapata. Ugye a legendák keringenek akkoriban egy Lokiszpari meccsen 20-22 ezer néző volt, ültek ugye ez egy salakfutópályás stadion volt, ültek a salakon is, emberek mindenhol szorongtak. Milyen volt az a millió? Akkor együtt dobbant a város szíve a DVSC-vel. Pedig az másorosztály volt. Igen, valóban mind a két helyszínen, Nyíregyházán és Debrecenben is akkor is megvolt az a feeling két város csapatának a mérkőzésein, és ráadásul itt nálunk akkor ott az NB1-be jutás volt a tét, és valóban hát mindenhol ültek a nézők, ugye székeket tettek a salakpályára, és tehát az is egy frenetikus élmény volt. Ugye felkerültél a felnőtt csapathoz, és hát én sajnos nem láttalak élőben játszani aktív játékosként, de azt mondják, hogy nagyon tehetséges, sokra hivatott futballista voltál, és hát annyiban más világ volt, hogy akkor még azért egy vidéki csapatban futballozni nagy hátrány volt, hívtak nagy csapatok, te maradtál Debrecenben. Az az igazság, hogy 74-ben a sportiskába átkerültem a DVSC-be, ez nyáron volt, és akkor a DVSC tartalék csapatába szerepeltem, és megtetszett a játékom a Lányvári Laci bácsinak, akkor ő volt az NB1-B-s gárdának az edzője, és hát sok volt a hiányzó, sérülések voltak, és akkor én bekerültem az utazó keretbe, de akkor még nagy dolog volt, hiszen 3 cserejátékos lehetett a kispadon, 2 mezőnyjátékos, meg egy kapus volt, és így bekerültem, és Szekszádra utaztunk az első mérkőzésemre, ott mint említettem, ott egy csere lettem volna, de a Vakter Feri megbetegedett, így a Makrai Balázs került hátra a Feri posztjára a védelem közepére, én pedig akkor játszottam az első meccset, mert így a középpályán Szekszárdon. A jelenlegi cégvezető édesapjáról beszélünk, ugye? Így van, az idősebb Makrai Balázsról beszélünk, aki januárra, a 75 januárban pedig átvette a csapat irányítását. Tehát akkor volt csapattársad és edződ is. Igen. Olvastam, hogy azért több helyről kerestek, te maradtál Debrecenben.
Mi volt az, ami ide kötött? Azon kívül, hogy minden. Valóban voltak megkeresések, és én mindig úgy sose éreztem azt, hogy nekem el kell mennem. Tehát nem, én edzőként is azt gondoltam, hogy nekem ez a hazám, ez az otthonom, én a Loki nekem az mindennek felett, és sose éreztem, hogy el kell mennem, mindig jól éreztem itt magamat. Ugye máshol edző se voltál, ugye létavértesen voltál, de az gyakorlatilag fiúk csapat volt, tehát az is DVSC-nek számít, úgyhogy akkor lehet mondani, hogy egy életet lehúztál itt. Igen, illetve még Tiszaújvárosban voltam, de akkor is a Tiszaújvárossal volt együttműködésünk, hogy a junior csapat szerepelt a Tiszaújváros nevében az MB2-ben. Igen, és hát labdarúgásként a levezetés időszakában azért játszottam egy csapatokban, de az is gyakorlatilag annyi, mint hogyha itt a megyét nem hagytad el. Elhagytam, mert ugye Karcagon. Játszottam katonasságot követően. Hozzá kell tennem, hogy volt 2 térsérülésem, és a katonaságot követően a leszerelésem után Hajdúböszörményben játszottam, majd Hajdúszoboszlón, és a Karcagra tettem egy 2 éves kitérőt, mikor a Karcag MB2-ben szerepelt, és aztán vissza Szoboszlóra, majd ott fejeztem be a pályafutásomat. Hát Karcag olyan közel van a megyehatárhoz, hogy szinte ide számít a Szabolcs és meg ugye Mezőtúron volt, ha jól tudom, az egy katonas, az nem szabadon választott volt. Tehát hát az nem. Ott nem úgy folyt a tárgyalás, hogy szeretnél odaigazolni, nem azt mondták, hogy Herceg Honvédő most a Szabolcs esébe fog igen, és az már ráadásul a vége fele volt, tehát mindig volt 18 éves kortól volt a sorkötelezettség, és én már később 21-22 éves koromban vonultam, mert addig nem lehetett húzni, mert a klub addig mindig halasztást kért, de akkor már nem lehetett, és akkor sok katonacsapat volt. A Szabó Lajos egy jó nevű katonacsapat volt, MB2-ben szerepelt, és akkor oda kerültem, és 2 évet ott szolgáltam, illetve ott fociztam. És hát az említetted is, jött egy térdsérülés. Egyértelmű volt, hogy a korán befejezett és kényszerből befejezett labdarúgó pályafutás után irány az edzői pálya? Az, hogy a térsérülésem mennyit befolyásolt, nem tudom, mert utána én fociztam, de már nem voltam az igazi, voltak előítéletek is, tehát én nem... Azt mondták, hogy technikás, ügyes játékos voltam, de az ügyes az még nem jó, tehát én úgy érzem, hogy valami azért hiányzott belőlem, és már engem akkor úgy érdekelt az edzőség, és volt egy játékos társam a DVSC-be, a kis Laci, ő kapacitálta arra, hogy menjek vele. Az újságíró kollega? Igen, hogy menjek vele az edzői tanfolyamra, és akkor elmentem, és akkor így kezdődött tulajdonképpen. És hát mit hozott a sors, hogy a Laciból nem lett komolyabb szinten labdarúgó edző, belőled pedig igen, egyébként én ugyanígy kerültem az újságíró pályára, hogy aki kapacitált, hogy adjunk be egy pályázatot, az aztán soha nem foglalkozott az újságírással. Az a barátom, én pedig azért itt ragadtam most már egy jó pár évtizede. Hát mondjuk a Lacihoz hozzá kell tenni, hogy azt követően azért kiváló labdarúgó MB1-es játékos lett a Salgótarjánba, ha jól emlékszem, majd pedig azért elég neves sportújságíró vált belőle. Volt szerencsénk, dolgoztunk együtt egy rövid ideig a mai napnál. És az is érdekes volt, amikor én edzősködtem, ő készített velem interjút, tehát az is egy külön pikantéria volt a dolognak. Azért ezek az interjúk mindig nehezek, ha egy olyan ember ül veled szemben, aki ugye már nekünk se egyszerű, mert mi is ismerjük egymást, hát most számogattam 3,5 évtizede, ami nagyon-nagyon sok. Nehéz volt ezt megszokni, hogy egykori társak, pályatársak máshova kerülve köszöntetnek, mint edzőt, vagy interjút csinálnak veled, vagy meccset vezetnek neked? Mindig örültem, hogy találkoztam olyan sráccal, akivel együtt fociztunk valamikor, és nagyon sok barátság alakult abból az időszakból, akár a katonaságot illetően, akár a DVSC-t illetően, vagy a karcagi időszakot, a szoboszlói időszakot, ott is Szoboszlón is nagyon jól éreztem magam. Tehát mindig örültem, és hát olyan jó érzés volt, mikor vezetőedző voltam, és akkor riportalanyként a egykori barátom, mondhatom, úgy készített velem interjút.
Ugye az edzősködés, gyerekekkel dolgoztál a sportiskolában, amikor én megismertelek, hát ez szintén egy nagy ugrás, 1992-t írtunk, és én akkor még Budapesten laktam, és egy barátom fiának voltál az edzője, aki Erdélyi Sanyi nagyhangú, nagyon életigenlő ember, úgy mutatod, hogy itt van Herceg Bandi, jó focista volt, de ő lesz a legjobb edző Magyarországon. Én pedig kezet fogtam veled, bemutatkoztunk, aztán megláttam, elkezdtünk beszélgetni a fociról, és megláttam egy csillogó szemű fiatal szakembert, én akkor fiatal újságíró, és akkor kezdtem elhinni, amit Sanyi mondott. Tényleg ilyen hívvel vetetted magad a szakmába? Az ember nem gondolt arra, hogy milyen szinten fog edzősködni, akkor én nagyon jól éreztem magam a gyerekek között. A sportiskolában 2 csapatom volt, először a 5.-7. osztályosok és a Hunyadi általános iskolában volt akkor labdarúgó osztály, és nekik voltam először az edzőik. Majd ugye később nyilván mentem velük, hogy ők is idősödtek akkor a magasabb korosztályokba, de egy nagyon szép időszak volt, és egészen 94-ig edzősködtem úgy a sportiskolába, hogy majd kerültem a DVSC-hez pályaedzőnek, de a Garamvölgyi Lajos hívott maga mellé, de egy kérésem volt, hogy nagyon nagy megtiszteltetés, hogy a DVSC-nél pályaedzőként dolgozhatom, de szeretném továbbvinni a korosztályos csapatomat is a sportiskolába. Hányan játékos van? Az egyik éppen a említett úr, aki dicsért téged, neki a fia Erdélyi Miki, aki végigkísérte a pályádat, hiszen most kollégád az akadémián. Hány ilyen játékos van még, akinek voltál utánpótláskorba edző, aztán felnőttként nagy sikereket elért bajnokok lettetek együtt? És az akadémián vannak? Vagy én azt hiszem Bernát Csaba az, aki például... Hát Bernát Csaba is, hát sorolhatnám. Bernát Csaba, Bőr Zoli, Frida Feri, aki technikai vezető a nagy csapatnál, ugye a Horváth Béla, Vadicska, a Mező Józsi, Bügy Zsolti, Sándor Tamás, Kerekes, tehát rengeteg játékossal, volt játékosommal vagyok a mai napig kapcsolatban, akár kollégaként, akár barátként, tehát mindig jó érzés velük találkozni. De azt hiszem Börni volt az, akinek egészen utánpótlás játékosként is voltál az edzője, aztán nyertetek együtt bajnokságot. Börninek utánpótlás szinten, annak a korosztálynak egyébként, a 79-es korosztálynak ott akkor 8 éven keresztül voltam az edző, és hát a Bernát Csaba is az egyik üdvöskéje volt annak a gárdának. Nagyon jó játékos volt a Csaba, és mikor megismertem, én 9-10 évesen kis tejfelszőke, hajú srác volt, és akkor hát felnőtt jó labdarúgó lett belőle, de hát még sorolhatnék több játékost, akikkel így együtt dolgoztam sokáig. Az előbb már említetted, hogy a debreceni labdarúgás egyik legendája Garamvölgyi Lajos, aki sajnos már nincs köztünk, ő kért fel, vett maga mellé. Ezért egy hatalmas dolog volt, ugye akkor már NB1-es volt a DVSC, és Garának lehettél a segítője, pályaedzője, jobb keze, és hát gondolom barátok is voltatok Lajossal. Nagyon nagy dolog volt, és nagyon büszke voltam, és boldog voltam, hogy én annál a csapatnál dolgozhatom, és a Lajos segítőjeként, hiszen akkor már az Agárda NB1-es volt, és hát azért akkor a Sándor Tamásik ott voltak már, ugye a Sándor Tamás, Madar Csaba, Dombi Tibi, tehát az új korosztály, a régek között a Kracsov, tehát egy nagyon-nagyon jó csapat volt nevesi játékosokkal, és nekem nagyon jól esett, hogy a Lajos ennyire megbízott bennem, és felkért pályadzőnek. Aztán nagyon hamar, nem nagyon hamar, néhány év múlva aztán vezetőedző lettél, és egy remekül kezdődő év volt. Ugye jól emlékszem, 1997 az Intertotó kupával. 97 őszén vettem át a csapatot, de akkor én Dunai Antitól vettem át. Ja, Antitól igen, átvettem, és 98 során volt az Intertotó kupa. És 98 során volt az Intertotó kupa. Hát az egy fantasztikus menetelés volt, mondhatom így. A klub akkor mondjuk nagyon nehéz helyzetben volt már, hiszen akkoriban sajnos Debrecent is elérte, és a Lokit is elérte az a fizetésképtelenség, hogy hónapokig nem kaptak a játékosok fizetést, és nyilván ez azért rányomja a bélyegét az akkori öltözői légkörre, hangulatra, de ez az Intertotó kupa nagyon jól sikerült,
Fehér Oroszországban Mogiljev csapata ellen játszottunk először, tovább jutottunk, majd játszottunk a Cseh Hradec Králové ellen, és akkor egy Bundesliga csapat volt. Aztán a Bundesliga 5. volt a Hansa Rostock. Igen, és abba az azért volt nagy dolog ellenük tovább jutni, mert abban német válogatottak voltak, tehát nagyon-nagyon az maga a csoda volt a Rostock kiverése. Igen, hát azt még magunk se hittük el. Tehát nagyon nagy élmény és nagyon nagy dolog volt. Szerb válogatottak, horvát válogatottak voltak, tehát nagyon komoly, hát Bundesliga 5.-6. helyen végeztek, nem tudom, és végül a lengyel Ruk Hozsúf csapatától estünk. Az már az UEFA Kupa főtáblája lett volna a Hozsúf kiverése. Még akkor szerintem kellett volna játszanunk, talán tovább jut a Bolonyával, került volna szembe, vagy került is szembe. Hát sajnos az a meccs nem úgy sikerült, illetve hát... Addigra én úgy érzem, hogy nagyon picit elfáradt az a csapat. Tehát nyári felkészülés helyett 8 kőkemény meccset kellett játszani. Hát más volt, és mondom, abban a légkörben, abban a hangulatban azért nem volt olyan jó az öltözői légkör, de én azt gondolom, hogy az is nagy menetelés volt így, mert ezért egy csapaton keresztül jutni, meg egy Bundesliga gárdát kiverni, azért az nem volt mindennapja. Én azt gondolom, hogy a Rostock kiverése az a 1990 óta a magyar labdarúgás egyik legnagyobb kupa sikere. Bravúr. Sikere. Meg kiragadva egy pár arcot, hiszen nyilván azért voltak itt bajnokok ligája szereplések, ugye többek között a DVSC-d, ideig is eljutunk. Ami nagyon fontos, és régóta ismerlek, és tudom, hogy ilyen vagy, de általában egy váltás mindig gondot okoz, pereskedések vannak, ugye olvasunk, hogy te, hogyha úgy érezted, hogy jobb lesz, hogyha most nem te, akkor mindig azt mondtad, hogy akkor csináljuk másképp. És szépen visszamentél az utánpótlásba, dolgoztál tovább, nem voltál sértett, és aztán jött az újabb lehetőség. Igen, valóban úgy volt, hogy mikor ott abban az időszakban vezetőedző voltam, az a 97 őszétől, voltam 98 őszéig, talán nem tudom, nem, másfél évig voltam, akkor most nem tudom pontosan. De a lényeg 98-99 szezonban... De a lényeg az volt, hogy azért abból a csapatba elment akkor egy Sándor Tamás, egy Madar Csaba, azért... Akkor ment el Torinóba a Tamás. Így van. Tehát két olyan kaliberű játékos ment Pipa pedig az MTK-ba. Akik meghatározók voltak a csapatjátékot illetően, és én akkor fiatal edzőként nagyon elfogult voltam azokkal a gyerekekkel, akikkel a korosztályos ifi kiemelt bajnokságot megnyertük úgy, hogy 29 győzelem, egy vereség. Az első fordulóban kaptunk ki a videótonna, és utána minden 29 mérkőzést megnyertük. Tehát akkor én is ilyen forró fejű voltam, nem biztos, hogy mindig reálisan néztem a játékosokat, tehát elfogult voltam azokkal a gyerekekkel, akik nagyon tehetségesek voltak, és többen bizonyították is alkalmasak az NBA-re, de azt most már én is tapasztaltam fejjel tudom, hogy annyi fiatalt, annyi tizenévest egyszerre nem lehet szerepeltetni, és nem volt ott nagy gond a szereplésünkkel, mert ugye ott voltunk a 6.-8. hely körül, de nyilván az előző évi bronzérem, ami a Tamással és a Madar Tomival is volt, az nem volt, és akkor én úgy éreztem, hogy most én befejezem. Tehát. És hát ilyen az edzői pálya, az élet mindig dob új lehetőséget. Ugye visszamentél az utánpótlásba, akkor dolgoztál a fiók csapat létavértesnél, amikor Subka Attila lett a vezetőedző, és megkért, hogy legyél neki is a segítője. Igen, valóban így volt, hogy én akkor a létavértes csapatát csináltam, és Attila lett a vezetőedző, és akkor én lettem a pályaedzője, vagy modernebb nevén most már asszisztens edzője. Nekünk még csak pályaedző. Igen, nekem is erre áll rá még a szám, és hát ugye az meg azért volt emlékezetes, mert ugye első bajnoki cím volt, de amire még egy pillanatra térek vissza a Garamvölgyi Lajossal eltöltött időszakra, ott ugye harmadikok lettünk, és a korosztályos csapaton akkor nyertük a bajnokságot, tehát egy fantasztikus év volt számomra az is. Igen, hát utána jött a 2000-es évek eleje a 7 bajnoki cím. Ezzel nagyon sok, és ezt nem értik a fiatalabbak, akik
most kezdtek, akik belenőttek azokba a sikerekbe is, és a 2000-es évek elején szocializálódtak a debreceni labdarúgáson. Szóval én azt gondolom, hogy a 93-as feljutáskor, amikor ugye elindult az NB1-be a csapat, akkor bármelyik debreceni szurkolónak oda tettek volna egy papírt, hogy lesz 3 olyan év, hogy 2 forduló a vége előtt már nem kell izgulni a NB1-es tagság megőrzésére, azt szó nélkül aláírták volna, és eljutottunk odáig, hogy a 5. hely csalódás volt, vagy egy 4. hely, sőt, akár volt olyan, hogy a bronzéremnek se tudtunk felőtlenül örülni. Azért itt a ti munkátoknak köszönhetően, és sok jó korosztály beérésének köszönhetően, és Szima Gábornak köszönhetően azért volt egy olyan évtizede a debreceni labdarúgásnak, amire senki se számított, még titkon sem. Ez így van, tehát nagyon kiegyensúlyozott volt a háttér, tehát és az egész klub a csapat mögött, tehát ugye a tulajdonos, a cégvezető, a dolgozók, és azt gondolom, hogy nagyon jó játékosok jöttek ott össze, jó szakemberek voltak, mindig voltak fiatal játékosok is, akiket be lehetett építeni. Tehát egy nagyon jó időszak volt, és nyilván az köszönhető annak is, hogy egy stabil, kiegyensúlyozott háttér jellemezte akkor a klub működését. Ugye mai szemmel szinte hihetetlen, hogy az Oláh Gábor utcán, amit nagyon szerettünk, én életem egyik kedvenc cikke, amit az Oláh Gábor utcai búcsúra írtam, amikor a Nagyerdei stadion megnyílt. Tényleg nekünk nagyon kedves ez a stadion, de ugye te is hallottad a legendát, hogy volt olyan vendégcsapat, amelyik megkérdezte, hogy... Igen, nemzetközi kupával. Hogy nagyon jó az edzőpálya, de hol lesz a mérkőzés. Most azt képzeld, hogy én ezt élőben átéltem a Bajnokok Ligája szereplés után, amikor ugye a Kálmárt vertük ki az első fordulóban, a selejtező első fordulójában, és következő évek egyikében Budapesten volt egy úszó Európa-bajnokság, és egy svéd újságíró, aki szintén hallott erről a sztoriról, meg arról, hogy milyen körülmények vannak Debrecenben, bejelentkezett, hogy megnézné Debrecent, találkoznak a klubvezetőkkel. Én kimentem elé a vasútállomásra, amikor volt egy olyan nap, amikor nem volt svéd érdekeltség az úszóebén. Kivittem az Oláh Gábor utcára, és mielőtt bevittem a klubvezető közül, akkor már Róka Géza volt talán a klubigazgató. Mielőtt bevittem volna hozzá, megmutat, felsétáltunk ott középen, egy a balra a VIP, a műanyagszékekkel, jobbra a sajtóhely. Felsétáltunk, és meglátta a svéd újságíró a stadiont, rám nézett, és azt mondta, hogy na jó, ne viccelj, vigyél el a stadionba. És ezt ott állt mellettem, ez nem városi legenda, úgyhogy én elhiszem, hogy volt olyan csapat, aki azt hitte, ez csak jellemzés. Vagy jól tudom, akkor volt a légiós, aki talán egy brazil játékos, aki megnézte a Oláh Gábor utca öltözőt és hazament, anélkül, hogy átöltözött volna. Tehát nem a legideálisabb körülmények között érte el a klub ezeket a sikereket. Ugye Subka Attilával lett bajnok a csapat után, Miroslav Berenekkel is, és hát te voltál az asszisztens edző mind a 2 korszakban. Aztán Berenek távozása után egy olyan edzőről beszélünk, aki 2006-os VB-n ott ült a cseh válogatott kispadján, szintén a szövetségkapitány segítőjeként, és utána azt mondták, hogy akkor legyen Herceg András újra a vezetőedző, és jött egy olyan korszak, ami aztán tényleg feledhetetlen minden debreceni szurkolónak. Számomra is felejthetetlen, tehát az valóban egy gyönyörű időszak volt, és hát azt gondolom, hogy a mai napig tehát nagyon szívesen emlékszik vissza az ember arra az időszakra, tehát egyszerűen minden jó volt. A bajnoki cím 2009-ben, és utána... Mikor átvettük a csapatot, tehát 2007 decemberében, és akkor 2008-ban ott másodikok lettünk. Az MTK mögött, ugye? Így van, a Magyar Kupát nyertünk, 2009-ben ugye bajnokságot sikerült nyerni, 2010 az egy különleges esztendő volt, mert bajnokság, Magyar Kupa, Szuperkupa, Liga Kupa, tehát akkor mindent megnyert a csapat Magyarországon, és hát mellette ugye a 2 csoportkör is az is, tehát ez egy ilyen nagyon jó időszak volt. Na, te ugorjunk túl azon az első csoportkörön, ugye kezdődött az egész történet, az előbb említett Kálmár elleni párharc, az a svéd bajnok volt, és hát nem a DVSC volt az esélyes. Igen, és abban a svéd bajnokban azért voltak svéd váltott játékosok is, és nagyon komoly játékerőt képviselt.
azt gondolom, hogy sikerült őket nagyon jól feltérképezni, a személyesen is voltunk kint Svédországban megnézni őket. Tehát tényleg egy nagyon jó gárda volt, és hát ott az Olá Gábor, ott a másik félidő közepe felé sikerült ott 2 gólt rúgnunk, és pont visszanéz a mérkőzést, akkor pont mondta a riporter, hogy úgy érzi, hogy most a Debrecen már fárad, és kezdi átvenni az irányítást a Kalmár, és akkor sikerült, ugye az Olá Lóri elszaladt a szélén, bepasszolta, Varga Józsi érkezett, berúgta, majd a Dombi Tibi egy gyors bedobást elvégzett, és Kis Zoli nagyon szépen lőtte ki a jobb alsó sarkot, és 2-0, hát egy euforikus élmény volt, tehát nagy ünneplés volt ott a mérkőzés követően, de viszont azt tudtuk, hogy a visszavágón még nagyon-nagyon nehéz lesz. Hát és az a visszavágó, amit soha nem felejtem, a Törökországban nyaraltunk, és Bodnár Tibi barátom, neked is jó ismerősöd kollégám közvetítette végig, akkor még Messenger és internetek nyomosan volt ilyen szinten, és SMS-be, de szerintem több ezer forint volt mind a kettőnk számlája, szinte percenként adta a helyzetjelentést, tehát aztán meglett a továbbjutás, és mint később kiderült, ez volt az egyik fő kulcsa a főtáblára kerülésnek. Hát ez egy nagyon fontos találkozó volt, meg győzelem volt az itthoni, hiszen idegenbe elmentünk, hát ott kezdődött azzal, hogy ott a szállodában tűzriadó volt éjszaka, tehát ott mindenki talpon volt, de nyilván ez nem befolyásolt másnapra semmit, ezt az érdekességként mondom. És a Kalmár ugyanazt játszotta, mint itt első meccsen, mi ugyanazt játszottuk, és ugyanúgy megszereztük a vezetést. Ezt követően a Kalmár változtatott, nagyon sok magas, erős játékos volt, és onnantól kezdve nem akarták építeni játékokat, csak ívelték fel a labdát, és kihasználni a magassági és a alkati adottságokból adódó előnyeiket, és azzal bizony megleptek bennünket. Ráadásul a Máté Petit kiállították, de akkor sikerült mégis megtalálni azt az ellenszert, amivel megoldottuk, és akkor a végén már csak sikerült olyan eredményt kiharcolni, ami a továbbjutást eredményezte. És itt jött egy apró szerencsefaktor, hogy a Lech-Poznanra számított mindenki. A lengyel bajnok, de nem a Lech-Poznán volt akkor, nem a Légia Varsó. Wisla Krakóra számított mindenki, de a Tallinn kiverte a lengyeleket. Ugye a Tallinn jött, ami szintén nem volt egyszerű feladat. Nem bizony, és Tallinnban sikerült nyernünk 1-0-ra, és a visszavágón itthon is 1-0-ra nyertünk, és annak azért volt már nagy jelentősége, hiszen aznak a győztese már a Európa Liga csoportkörébe. Bajnokok ligája. Először bár bejutott az Európa Liga csoportkörbe került, majd ezt követően a play-off, ahol annak a győztese jutatott a Bajnokok Ligája. Igen, és hát ott egy csodálatos Szófia éjszaka, egy Bodnár László bombagóllal. Ó, hát az nagyon emlékezetes volt. Hát kezdődött azzal, hogy engem az UEFA ellenőr nem akart engedni, hogy leüljek a kispadra, mert hogy akkor még nem volt meg a prolicenszem, és akkor mondtam neki, hogy de már fel vagyok véve a prolicenszes hallgatók közé, és szeptember induló tanfolyamon már ott leszek. És akkor mondta, hogy na jó, de a visszavágón mutassuk be azt az MLS papírt, és akkor így jöttem a kispadon, a visszavágón jött az UEFA ellenőr, egyből a legelső kérés az volt, hogy mutassuk be azt a papírt a technikai értekezeten, nyilván meg volt az MLS által hivatalosan kiadott névsorban, benne voltam. Na és hát ott Szófiában, megmondom őszintén, olyan jól játszott a csapat, olyan jól kezdett, tehát nem volt az, hogy idegenbe megyünk és remektünk volna, vagy visszaálltunk volna, hanem bától felfogát támadtunk, és hát a Bodnár Laci lőtte azt a nagy bombagolt. Az megvan az a pillanat, amikor Laci elrúgja a labdát, és hát megáll az idő egy pillanatra. Többször láttam, tehát megvan. Viszont egyből jött utána egy dráma számunkra, mert a Máté Peti az megsérült a mérkőzésen, most csak ott volt mellettem, mondom, te mit keresít? Azt mondja, Bani bácsi, úgy a térdem fáj, nem tudok tovább játszani. Tehát akkor ugye volt egy kis kapkodás, de szerencsére sikerült orvosolni, és a második félidő viszont benyomtak bennünket a bolgárok,
és egyenlítettek is, de azt követően megint sikerült átvenni a játék irányítását, és a Dombé Tibi elment, a Cvitkovics pedig bepörgette az ő beadását. 2-1-re nyertünk, de azért volt emlékezetes, mert nagyon nagy hangulat volt, nagyon olyan atmoszférája volt annak a csapatnak, és a bulgár szurkolók nagyon kitettek magukért, és hogy abban a légkörben a csapat ilyen jól tudott teljesíteni, én nagyon megdísértem őket le a kalappal, tehát nem remegtek, nem ijedtek meg, hanem bátran fölvállalták magat és a játékot. Ugye a magyar kupacsapatoknak ez volt az egyik fő problémája, hogy megremegtek idegenben, ugye, és kicsit visszautalok már, ez a Rostok kiverés az Intertoto kupából is idegen, vagy hazai 1-1 után volt egy idegenbeli 2-1-es győzelem. Tehát Levski visszavágó, az már Budapesten a régi Puskás arénában, ugye csak az alsó karét lehetett használni. Igen. Full teltháza, szúd előtt egy tankcsapda idézet. Az a mai napig megvan az idézet, és ki van téve a stadion falára is egyébként. Nyilván ott már egy kicsit, hogyan idegesebbek voltunk, mert volt veszíteni valónk, és valahogy mégis akkor csináltuk azt az aznapi rutint. Én nekem mennem kellett reggel egy tévéstúdióba, ugye akkor nagyon népszerű volt a csapat, hát ugye ez egy nagyon fontos... fontos... a reggeli rádióműsorokban is egy órát beszéltek. Igen, tehát ez egy nagyon... Bementünk a szállodába, beseten, hát a hallban nem lehetett közlekedni, annyi újságíró, tévéstáb, rádiósok voltak, de nagyon jó érzés volt. Tehát ilyenkor mondják az emberek, hogy jó, ezért jó labdarúgónak lenni, mert ezt át kell élni. Tehát ez egy csodálatos dolog. És ugye jött a mérkőzés, meg volt mindig, mondom, a protokoll, reggeli, akkor még pihenhettek, majd sétáltunk a Margit-szigeten, és azt követően az ebéd előtt a taktika, és akkor Bodnár Laci jött be legelőször a taktika értekezletre, és mondta, hogy Bandi bácsi, én úgy izgulok. Aztán nézem meg, folyik a víz a kezemből, az úgy félek, hogy nem tudjuk megcsinálni, de szabályosan folyt a víz a tenyérbe. Tehát annyira ideges volt, annyira feszült volt, tehát nyilván mindenki érezte, hogy ez egy nagyon nagy tétje van a találkozónak, és még egy érdekesség, indultunk a találkozóra, és akkoriban volt, hogy a magyar váltottba a Gerazolit, az Ervin Kurdman elküldte, mert késett a taktikai értekezletről. És itt indulnánk a mérkőzésre, és nincs két játékos. Hát a Leandro meg a Szakály Peti, még az uzsonnát követően visszaaludtak, és akkor hát jöttek, kérdezték tőlem, hogy ha most az újságírók kiszagolják, hogy itt elkéstek, és mi beállítjuk őket, hát majd jönnek azzal, hogy a magyar edzőknél nincs fegyelem, bezög a külföldi elküld, tehát mondom, nem gondoljátok, hogy a klub legfontosabb meccs előtt azért, mert elaludtak, el fogom küldeni, kihagyom a két meghatározó játékos, tehát ez csak úgy érdekességként. És hát mentünk a stadionba, hát az egy óriási volt, hát akkor már szurkolók jöttek, tehát mindenhol lokizászlókkal, tehát nagyon jó érzés volt azt látni és átélni. Hát a mérkőzés, ugye, hát rögtön a harmadik percben a Levski rúgott egy kapufát, nagyon jó csapat volt egyébként a Levski, de aztán azt gondolom, hogy a Varga Józsi meg a Rudolf Gergő, hát ők is hasonló nagy gólt rúgtak, mint a Bodnár Laci az első mérkőzésen, és így sikerült 2-0-ra nyerni, az meg, hogy utána, hogy a csoportkörbe kerültünk, az olyan euforia volt, hogy valami hihetetlen. Milyen volt az éjszaka nektek, az a hazaút, a Levski kiverése? Nem volt nagy ünneplés, tehát nagyon... Szombaton már Nyíregyháza meccs volt, ugye? Nagyon boldogok voltunk, de az az igazság, hogy igazából úgy fel sem tudtuk fogni, mert annyira soroltak bennünket az események. Tehát mindig jöttek a meccsek, mindig utaztunk, mindig meccset játszottunk, tehát nem volt idő fellélegezni, mert már akkor kellett a hétvégi mérkőzésre fókuszálni. Hát és közben is aztán péntek előtt egy sorsolás, ahol hirtelen olyan csapatok között röpködött a DVSC neve, mint Liverpool, Lyon, Fiorentina. Hát igen. és milyen játékosok voltak azokban a csapatokban, tehát az nagyon óriási volt. Tehát mondom, nagy ünneplés nem volt, nem lehetett, mert hétvégén jött a mérkőzés, de
ott azt átérni, ahogy hullámzott a közönség örömébe, tehát hát nagyon megható pillanatok voltak azok, tehát azt átérni, tehát nagyon... És mindez történt egy olyan klubnál, ahol 17 évvel korábban arról álmodoztak a szurkolók, hogy legyen NB1-es a csapat. Igen. Azok én... Nyilván sok minden kellett ahhoz, tehát amit mondtam, hogy kellett, az a stabil háttér a klubnál, ugye jó játékosok, ugye jöttek össze, kellett azért egy jó sorsolás, kellett, hogy akkor azokon a mérkőzéseken jó napot fogjunk ki, tehát sok minden kellett ahhoz, de nagyon büszkék vagyunk, hogy így alakult. Hát azt szoktam, hogy a sportban nincsen, ha pozitív irányba, akkor negatív irányba sem mondjuk, hogy miért ott volt a csapat és kész, és ugye jött a sorsás, és Liverpoolban kezdődött ez a BR, ráadásul egy olyan meccsen, ahol a Liverpool húzta az időt az utolsó 10 percben. Milyen volt ott az Anfielden körülnézni a kispadról? Az Anfielden, mikor mentünk ugye a mérkőzés előtti este ott edzettünk, és hát ott széjjel néztem a stadionba, hogy mi itt most tétmeccsre jöttünk, nem az, hogy eljöttünk egy Liverpool meccsre, hanem tényleg... 10 éves stadiontúrára mehetett volna egy Debreceni labdarúgó az Anfielden. Volt 2 barátom, akikkel megbeszéltük, hogy elmegyünk Liverpool meccsre, a bajnoki meccsre, mert annyira kíváncsiak voltunk, hogy hát a vörösöknél a kopparad a turkoló tábor, és mikor a Liverpool himnusza felcsendül, azt élőben hallani, és szerveztük az utazást. És én valamiért lemondtam, nem tudtam menni, és akkor hát mérgesek voltak rám, hogy hát most nem jössz meg minden, és akkor nem sokára a csapattal ugye tétmérkőzés, oda menni, és ott körbenéztem, az a stadion üresen is fantasztikus volt, félelmetes volt, és akkor, hogy mentem a sajtótájékoztatóra, nagyon jól esett, hogy olyan érdeklődés volt a csapattal kapcsolatban, hiszen az angol újságírók, akik a Premier Ligás csapatokhoz, meg nagy csapatokhoz vannak szokva, hogy mindenki kíváncsi volt egy ilyen kis csapatra, mint a Debrecen. Tehát fantasztikus volt az a fogadtatás, és tehát a mérkőzésen ott élőben hallani azt a Liverpool himnuszt, és azt gondolom, hogy nagyszerűen játszott a csapat, és szerintem talán a legjobb BL teljesítmény volt. Hát az utolsó 15 percben váltam mondottam, hogy beszorítottuk a Liverpoolt. Pont ott voltunk, amögött a kapu mögött, ahol támadtunk akkor, és a Reina jött ki, és látszott az ijegység az arcán, hogy jött ki a labdáért. Nagyon-nagyon játszottunk, és pekkünk volt ott, hogy a 46. percben kaptuk a gólt, tehát addig jól helytált a gárda, és ott eladtunk egy labdát, és akkor kaptuk a Liverpool, akkor rúgtak ki itt a gólt, és hát akkor úgy tartottam tőle, hogy összeroskadunk, de aztán a másik félövés nem, hanem bátran játszott a csapat, és jól. És mondom, az, hogy a Liverpool beszorult, tehát védekezett ellenünk, az nagyon nagy dolog volt. És akkor az országcsapata volt a DVSC, szerint találkoztam ott a vendégszektorban szombathelyiekkel, zalaegerszegiekkel, akik 100 000-eket költöttek azért, hogy ott legyenek ezen a valóban történelmi meccsen. Ugye korábban a Ferencváros volt egyszer bajnokok ligája. Igen, 14 évvel azelőtt. És ez volt a magyar labdarúgás másik bajnokok ligája, második bajnok. És azóta is csak a Fradinak sikerült ismét bejutnia. És az, hogy olyan rövid idő alatt, ugye, itt 3000 ember jött ott Debrecenből, hát a különgépek hát úgy röpködtek Debrecenből a repülőtérről, hogy óriási volt, tehát nagyon-nagyon nagy élmény volt. Jó. Fantasztikus napok voltak, hogy az volt az Firenzei a Lyonban lejátszott mérkőzés, az egész... Hát igen, tehát van az embernek hiányérzete, mert például a itthoni Liverpool meccsen Koulibaly a 90. percben olyan nagyon nagy helyzetünk volt. A Lyon itthon ugye azért a Lyon akkor a 7-szeres francia bajnok volt, meg akkor a végén ott a BL-be a Bayern játszott a döntőbe jutásét, amit a Bayern járt meg, tehát látszott egy komoly csapatot. Tehát ők akkor olyan rutinosak voltak, hogy tehát itthon most nem mondom, hogy volt 4 gól különbség, de a 4-0 sima volt, viszont Lyonban úgy érzem, hogy ott megint jól játszottunk. Hát most ugye mutatja azt, hogy mennyit támadtunk, hogy a 7-0 volt a szöglatarány javunkra az első félben, és olyan
balszerencsés gólt kaptunk, de hát nyilván mindig a gyengébbik csapat kapja a balszerencsés talátokat, de azt sajnáltam a 4-0-ás meccset. Itthon a Fiorentina ellen... Ugye ott született meg az első gól a BL-ben. Igen, és ott azt elfutottuk magunkat. Tehát olyan extázisba került a csapat is, meg a közönség is, hogy ahelyett, hogy egy kicsit megálltunk volna, visszabáltunk volna, elkezdtük volna egy kicsit tördelni a játékot, tehát és tartottuk volna a labdát, belementünk egy nagy rohanásba, ami egy nagyon élvezetes, nagyon jó mérkőzést okozott, de szakmai szemmel ugye, tehát lehet, hogy az jobb lett volna, de tehát nincs hiányérzetem, mert azért egy nagyon jó mérkőzést játszottunk, és a Fiorentina ellen a idegenbe is azt gondolom, hogy félidő 1-1 volt, második félidőben 2-1-nél ott kockáztattunk, tehát azt mondtuk, hogy na menjünk ki, próbáljunk egyenlíteni, hiszen Debrecenben is például a labdabirtoklás, ami nem nyeri meg a mérkőzést, de azért mutatja, hogy mennyire partiba voltunk, hogy mi nyertük meg ott a labdabirtoklást azon a mérkőzésen, és azért egy top csapat ellen az mutat valamit, tehát hogy nem játszottunk alárendelt szerepet, de nagyon jó tapasztalatokat hoztak azok a nemzetközi kupameccsek, és abból tudtunk itt profitálni a bajnoki mérkőzéseken. És hát 2010-ben ismét csoportkör a második számú kupában, de ott volt a csapat, és ez nekem van megint egy személyes élményem. Én azt gondolom, hogy a debreceni csapatsportoknak, mondjuk a labdarúgás, kézilabdának az edző legendáit rajtad kívül, ugye Garamvölgyi Lajos és Kondás Elemér, akik 1000 szállal kötődnek a városhoz, illetve kézilabdába Komárom Jákos és Köszner Vilmos, és tudom, hogy Vilivel ugye egy évvel később került a kézilabda csapat is BL-be, és az egyik első gratuláló te voltál, és amikor ott ültem mellettem, amikor megkapta Lengyelországban az SMS-t, és mondta, hogy egy évvel ezelőtt pedig ő gratulált az első közt neked a Bajnokok Ligája részvételhez. Úgyhogy szép korszakot éltünk át együtt, és hát akkor, ugye én voltam a Nemzeti Sport megyei regionális vezető tudósítója, ugye szinte minden napunkat együtt töltöttük ott az egykori ezüstgolyóba, órákat beszélgettünk, te közben tartottál taktikát, edzésre készültél, amikor volt egy kis időd, beszélgettünk, és emlékszem rá, és ez a visszafogottságodat jelzi, hogy számomra egy kicsit furcsa, hogy voltál te az évedzője 2019-ben. 2010-ben, amikor mindent megnyertél, és 2 csoportkör volt átadott, akkor nem te lettél, és talán ezzel kapcsolatban volt valami sérelem, és nem én kerestelek meg, hogy valamit erről csak kéne mondani, hogy nem te lettél az évedzője. Nagy nehezen 1,5 óra alatt összehoztunk egy nagyon-nagyon visszafogott kommunikét, és a Viktóriában ültünk, felálltam, még nem jutottam el a sarokig, már hívtál, hogy inkább hagyjuk, nem. Én itt az egész, nem voltál az a hőbörgős típus a kispadon sem, meg az életben sem. Én mindig arra tanítottam a játékosokat, hogy mindig szerények legyenek, sőt a fiatal edzőknek is mindig mondom, hogy szerényen, visszafogottan kell lenni, nem szabad elszállni. Viszont erről most már utólag többet tudok, mert Tarpára voltunk hivatalosak, és a Dombi Tibi is ott volt Tarpán, és akkor ebbe az omniós időszakban a Temesvári Miklós volt az edzőbizottságnak a vezetője, és ők szavazták meg, hogy ki legyen az év edzője, és a Dombi Tibit, hát ismerjük, ő nem köntör falazik, és azt mondta, hogy hát ilyet hogy lehet, hát kinevettetik magukat, hogy mindent megnyert a Loki, és nem a Loki edzője, meg csoportkör, hanem más lett az évedzője, és akkor mondta a Temesvári Miklós, hogy igen, de nekik ezt már a tavasszal valamikor elő kellett terjeszteni. És ez még jóval a bajnokság befejezés előtt volt, és akkor a videóton volt az első, tehát ezért lett az. Most, tehát én ebből nem csináltam nekem, tehát én nagyon tiszteltem a Mezei Györgyöt, tehát nekem ebből nem volt gond. Hát én is jó viszonyban voltam Gyurival, és... Én nagyon örültem, hogy a csapat nyert annyi mindent, tehát engem az nagyon boldogá tett. Az élet ment tovább. Még egy nincs-e hiányérzeted, sokszor fölmerül. Ugye nincs amiatt, hogy nem itt játszott akkor a csapat. Nyilván van, de annak is meg volt a romantikája. Ezt az évedzője dolgot is feldolgoztad. Van még egy megkerülhetetlen dolog, nem voltál szövetségkapitány. Igen. Igen, nem voltam.
Hát, hogyan, tehát most már úgy bátran mondhatom, hogy volt felkérés, tehát volt tárgyalás is, de úgy döntöttem, hogy nem. Nagy megszíteltetés volt, hogy gondoltak rám, de akkor nem éreztem úgy, hogy készen állnék rá. Nyilván meg különböző okok játszottak ebbe közre. Nagyon nagy megtiszteltetés volt, de akkor nem éreztem úgy, hogy el kell vállalnom. Ez volt a legnehezebb döntésed életedben? Vagy Nem. akár nem? Nem. Mi volt a legnehezebb, ha nem titok? Nem tudom. Most a sportban nem érzeztem, hogy úgy nehéz döntések voltam, mert volt sok ajánlatom, hívtak külföldre is, többször Magyarországra is hívtak csapatok, tehát, de sose éreztem, hogy nekem el kell menni, és így nem okozott nagy problémát. Tehát volt olyan, hogy külföldre hívtak, és akkor hozták a szerződést, és akkor pont a Balatonon nyaraltunk, és akkor a nejem mondja, hogy András, én tudok kivenni egy év fizetés nélküli szabadságot az iskolában, mondom, nem kell kivenned, mert nem megyünk sehova, tehát szó nincs róla. Tehát, de nem. Ebben benne volt az, hogy annyira ragaszkodtál a közeghez, Debrecenhez, a városhoz, vagy mások is volt? Mások is. Tehát először, mikor voltam, akkor nekem édesapámat én korán elvesztettem, 3 éves voltam. Édesanyám egyedül nevelt, és én édesanyámat, tehát semmiért nem hagytam Megelőztél, volna. mert ezt akartam volna. Semmiért nem hagytam volna. Tehát nekem ő a legfontosabb volt úgy akkor az életemben, tehát nem tudtam volna elképzelni. Tehát nem lett olyan nyugodt pillanatom se, hogy én ott valahol külföldön vagyok, és itt hagyom édesanyámat, tehát ez nálam az döntő volt, tehát ezért nem is foglalkoztam az elmenetellel. Később pedig, amikor ő sajnos már nem volt, akkor pedig már én nem terveztem, hogy elmegyek bárhova is. Ez egyébként egy nagyon példaértékű volt. Én azért mindig voltunk a viszonyban, hogy elmondtál olyan dolgokat, amit nem tartozott akár a nyilvánosságra, de az édesanyádhoz való viszonyod, hallottam beszélgetést vele, mindenre odafigyeltél vele kapcsolatban, hogy tényleg minden szülő ilyen gyereket kíván magának, és én azt mondom, hogy lehet, hogy kimaradt az életedből valami sportsiker, de ez a fontosabb, ez sokkal fontosabb, mint esetleg a pénz, vagy egy külföldi siker, úgyhogy Magyarországon pedig mindig úgy voltam vele, hogy én nem tudtam elképzelni, hogy most a hét minden napján valahol élek, és egy napra hazajövök a szeretett városomba, ahol a szeretteim, a barátaim élnek. Tehát nekem az úgy nem tudtam elképzelni. Tehát én itt érzem jól magam, Debrecen az otthonom, tehát nekem ez fontos. Ugye hiányérzetként felmerült, hogy a BL idején, meg az Európa Liga idején nem volt ez a stadion, viszont az élet megadta neked, hogy azért edzősködhettél ebbe a stadionba, sőt, szép sikereket érhettél el, hiszen egy egészen kilátástalan helyzetben levő csapatot vettél át, és a következő évben a bronzéremig és újabb európai kupa szereplésig jutott a DVSC. Az az igazság, hogy én nem terveztem én már, hogy edzősködjek, de már én akkor se terveztem, 2007-ben se terveztem, és mikor a Szima Gábor felkért, tehát az az igazság, hogy hálás lehetek neki, mert ő beszélt rá, jobban akarta, mint én, tehát hogy legyek edző, mert én azt mondtam, hogy kipróbáltam azt a 97-98-as időszakot, én nem kérek belőle, de aztán szerencsére másképp alakult, és mondom, ebben a Szima Gábornak nagy szerepe volt, és hát nyilván nem bántam meg. És azt követően is én már a 2010 decemberében ugye lejárt a szerződésem, a klub ajánlott szerződés, de én mondtam, hogy most nem szeretnék már. És hát menet közben, ugye, amikor volt valamikor többször felmerült, hogy vállaljam, de nem vállaljam,
nem vállaltam, de ott a 2017-16-17-es bajnokságban úgy alakult, hogy hát ott kétszer beugróként át kellett vennem a második, emlékszem, szerintem velem beszéltél először a sajtóból, és emlékszem, hogy még a vívódásaid is benne voltak, de azt mondtad, hogy a DVSC-nek nem mondhatsz nemet. Igen, és akkor ugye a első felkérés az a bajnokság elején volt egy pár fordulót követően, és akkor elemérék voltak az edzők, és akkor elemérék lemondtak, és akkor ugye felkértek, hogy vállaljam el, hát mondom, én elemérék után biztos nem vállalom, én a látszatát el akarom kerülni, hogy valaki is azt mondja, hogy hú, én megfúrtam az elemért, meg amúgy se volt már bennem, hogy én akarok vezetőedző lenni. Akkor ott 2 meccs a Szalánci Tomival és a Csabával. 2 meccsen, így van, a Gyirmót ellen itthon, azt hiszem, igen, 4-0 nyertünk, majd Mezőkövesdre mentünk, ugye még egy mérkőzés ott is sikerült nyerni, és ezt követően jött a Leonel Pontez, tehát ez még úgy nem volt olyan izgalmas. Ellenben utolsó előtti forduló, itt a Honvédtól kikapott a csapat, és hát mentünk Diósgyőrbe, ugye utolsó fordulóba, kiki meccs, mert a Diósgyőr is úgy állt, hogy amelyik csapat nyer, az könnyen kiesett, illetve függött a MTK Paksi vendégjátékától, és akkor a Szima Gábor úr felhívott, hogy vegyem át az utolsó forduló a csapatot. Hát az utolsó fordulóra, hát na mindegy, hát akkor jött az, hogy most nyilván a szeretett klubommal, ha számítanak rám, akkor próbál az ember ugye segíteni, nem mondhatja azt, hogy nemet. Jól sikerült az a mérkőzés, és akkor azt követően ugye lettem újra kinevezett vezetőedző. Azt gondolom, ennyi minimum jár neked, azóta pedig ugye az akadémián. Hát azért még kaptam egy elismerést, ugye, sőt 2 is, mert ugye, amit te is említetted, hogy 19-ben vagy. 19-ben lettél az évedző, és ugyanebben az évben egy állami évedzője lettem, meg a mesteredzői díj. És az 2020-ban lettél mesteredző. Arra nagyon büszke vagyok, hiszen azt ugye egy legendákból, más sportágok legendájából szállt kollégium adja az edzőtestületnél, és az, hogy ők engem alkalmasnak tartottak erre, és ugye engem az MLS terjesztett fel, hát nekem az nagyon sokat jelentett. Hát újabb párhuzamok régi a barátoddal, ő is többször tért vissza, amikor azt mondta, hogy ő már nem edzősködik, és ő is nagyjából akkor lett. Igen, és Vilivel mindig jól késelemeztük, meg megbeszéltük ezeket a dolgokat, tehát sokat szurkoltatok egymásnak szerintem. Igen. Na és utána az akadémiát, mondanám, hogy nyugalmasabb napok, de azért az se egyszerű, de most éppen a hétvégén egy debreceni akadémista lőtte a győztes, fejelte a győztes gólt, vagy győzte az egyenlítő gólt a Győr ellen, a nagyon fontos egyenlítő gólt. Sok cibla került még a nagy csapatba, hogy látod? Én azt gondolom, hogy Debrecen mindig jellemző volt, hogy sok helyi kötődésű fiatal játszott a csapatba, és jól szerepelt velük a csapat. Ez a fiatal játékosoknál ez mindig kényes, hogy beállítják őket, vagy nem állítják őket. Mindig abból lehet egyes játékosok itt beállítanak. Nyilván mi debreceniek elfogultak vagyunk a miénkkel, és azért mindig abban az időszakban szerepelt a legtöbb helyi kötődésű, mikor debreceni kötődésű edző volt, és nagyon örülünk, mikor egy-egy fiatal játékos szerephez jut, és hát a Cipla Flóri most ugye már mutatta, mikor ő már beállt ősszel az Újpest ellen egy nagyon okos gólt szerzett, most pedig egyre többször játszik, és jár az NBA-ben. Bizonyítja a Diósgyőrbe, és ugye rugott 2 gólt, ha bár én 3 gólt adtam volna neki, mert ott az első gólnál is először az ő lábát ért el, adom, majd azt követte a védőjét, mindegy. Most meg ugye Győr ellen fejelt ezt a nagyon fontos találatot, tehát nagyon büszkék vagyunk rá, és egy nagyon tehetséges fiatalember, de majd annak is örülünk, hogy a Patai ilyen jól száll be, nagyon jól szállt be addig a mérkőzéseken, és hát az erdélyi Benedek is hát nagyszerűen védett az eddigi találkozókon. Igen, és bátran mondhatom, hogy vannak még ilyen tehetséges gyerekek az akadémián, reméljük, hogy be is fognak majd kerülni, és fogják tudni bizonyítani, hogy méltóak a bizalomra. Ez egy része van, a másik része, aki
nem jut el arra a szintre az akadémiáról, azt várja az amatőr labdarúgás. És épp beszéltünk, hogy azért milyen nehéz helyzetben vannak az amatőr csapatok, és hát a podcast névadója, a Teamfinder Pro egy segítség. Ugye nagyjából elmondtam neked a szisztémát. Itt játékosok és csapatok találhatnak egymásra. Mit gondolsz erről a kezdeményezésről? Hát minden kezdeményezés jó, ami segíti az amatőr labdarúgást, mert az nagyon fontos. Hát az a hátország a minőségi labdarúgásnak, és ha nincs hátország, nincs bázis, nincs mennyiség, akkor nagyon nehezebb a minőség, és előbb-utóbb sajnos el fog fogyni a minőség. Tehát nagyon fontos lenne, hogy itt a megyei bajnokságok, a kis körzeti bajnokságok, akár utánpótlás szinten, akár felnőtt szinten minél több csapattal, minél több játékossal rendelkezzenek, mert nagyon nagy szükség van rájuk. Így van, és reméljük, hogy a Teamfinder Pro-n keresztül sok csapat talál játékost, és sok játékos talál csapatot. Még 2 villámkérdés a végére. Igen. Meg lesz a bronzérem a DVSC-nek? Igen, szerintem meg lesz. Ugye épp ezért nagyon fontos volt, hogy itt a Győr ellen sikerült egyenlíteni. Most jelen pillanatban pont előnyel vagyunk a riválisaink előtt. Nehéz mérkőzéseink vannak, de a riválisainknak is nehéz találkozóik lesznek. Most nagyon fontos, hogy Pakson nem szabad vereséget szenvedni, és akkor azt gondolom, hogy meg lesz. Tehát én bizakodó vagyok, mert jó csapatunk van, egy nagyon jó közösséget alkotnak, jól dolgoznak együtt az edzőkkel, nagyon jónak tartom az edzői stábot, tehát én nagyon pozitívan állok hozzájuk, és nagyon optimista vagyok, hogy meg tudjuk szerezni a bronzérmet. És egyen feljebb Győr vagy Fradi? Hát a Győr lépéselőnyben van, és azt kell mondanom, hogy a Győr nagyon jó focit játszik, tehát nagyon jól összekovácsolták őket, nagyon jó stílusban játszanak, ott is a Borrúj Balázs nagyon jól nyúlt a csapathoz. Én szerintem a Győr már most nem fogja elhibázni a 2 hátralévő mérkőzését, és a Fradinak még azért ott van egy újpesti rangadó, ami ott jó, a Fradi az esélyesebb, ugye tudjuk, de szerintem a Győr az most már lépéstelenjét kihasználja, de 2 nagyon jó gárdáról van szó. Valahol Borbély Balázsban a 18-20 évvel ezelőtti Herceg András látom, ez csak a én véleményem. Hát majd meglátjuk, ugye 2 hét múlva, sőt, másfél hét múlva ugye pont kerül mindenek a végére. Nem megbántva senkit, én azt gondolom, hogy nem ártaná egy kis változatosság, hogy ugye a Ferencváros olyan egyed uralmat alakított ki, és ebbe próbált belepiszkálni, a Paks kupa sikerekig eljutottak. Igen. És most a Győr berobbanása azért, azt gondolom, pesdíthet egy kicsit ezen. Viszont azt is el kell mondani, hogy a 2 gárd ugye pár napon belül játszott 2 találkozót, egyet a bajnokságban, egyet a Magyar Kupában, és mind a 2 fantasztikusan nagyon jó mérkőzés volt, tehát nagyon jó reklámot adott a magyar labdarúgásnak, és ugye milyen érdekes, hogy a bajnok a Győr megnyerte 1-0 a büntetőkkel a kupába a Ferencváros, tehát mutatta, hogy 2 szoros mérkőzés volt, és mind a 2 egy nagyon jó csapat, tehát jó lenne sok olyan mérkőzés, mint amiket ők játszottak, és hát remélem, hogy a Loki is hasonló jó mérkőzéseket fog játszani, és meg lesz a 3. hely. Hát nagyon szépen köszönjük, hogy itt voltál, nagyon gyorsan eltelt ez 1 óra. Én nagyon jól éreztem magam, nagyon sok érdekes, azzal, hogy ismerjük egymást 30 valány éve, megtudtam jó néhány érdekességet. Iratkozzatok fel a Teamfinder Pro YouTube csatornájára, érdemes lesz minket nézni, jövő hónapban találkozunk. Én nagyon szépen köszönöm Herceg Andrásnak, hogy itt volt, köszönjük a Bestrongnak, hogy biztosította a helyet itt a Skybox-ában. Egy valóban egyedi közegben beszélgethettünk. Mindenkinek szép hétvégét kívánok, ugye hosszú hétvége előttünk. Minden jót! Köszönöm a meghívást, viszontlátásra!